Sziasztok srácok, itt vagyunk egy újabb videóban, és ebben a mai videóban szembegájszozni vagyunk, és itt van velem Kevin, őt lehet nem fogjátok hallani, de azért próbált megér, köszönöm szépen. Jó? És ma vévezni fogunk, ugye? Jó, igen, csinálta. Oké, és én ami most egyszerre két takaróval vagyok betakarolva. 62, neki meg 206. Srácok, írjatok le kommentben, ha akartok olyan sorcokat, ahol így áspézgetek palikat, de így rendes meccsbe. Vagy majd maximum kivágom egy videóba, hogyha és pénzek. Na, várj, itt vagyunk még egyszer, na most Kevin, most mondd el, hogy kire iratkozzanak fel még. Az a neve, hogy KBD, Kev SG. Mondom. Srácok, nekem van egy új csatornám, aminek az a neve, hogy Gabikon, légy arra is iratkozzatok fel, mert hogyha egyszer életemben meg lesz 100 000 feliratkozó mindkettő csatornán, azt nagyon-nagyon szépen megköszönném. Remélem, hogyha ilyen 25-26 évesen meg lesz, akkor én nem tudom, mit csinálok. Srácok, ha nem, írjátok le kommentbe, hogy halljátok-e, vagy nem kell leírni, inkább majd visszanézem a videót. Hogyha nem halljátok, megpróbálok keresni valamit, hogy halljátok őket, a barátaim. Az egyik az unokatesóm, a Ricsi. Majd szép volt. Srácok, majd valamelyik kört fel fogom gyorsítani a videóba. Megpróbálom. Majd én is nagyobb leszek. Lehet nekem is lesz vágom. Felkeresem 7 Kriszt. 7 Krisztel. 7 Kriszt lesz a vágom. Nekem már régebbi videókban láthattátok
arcom. Azt hiszem, még van több videón, de ha meg lesz a 6000 szubom, akkor már tényleg videókban lesznek ilyen, hogy látsátok egész videóban az arcom. De régebbi videókban tényleg rendesen felvállaltam az arcom, ilyen 15-10 feliratkozom volt. Srácok, figyeljetek, ezt a videót a másik csatornámra is fel fogom tenni. Látszik, a videóimon nem szoktak sok megtekintések lenni. Hogy tudjátok. Jó, de a shortsokra persze, hogy több megtekintések mennek, mert a shorts, inkább többen shortsokat néznek. Úgyhogy én is el fogok kezdeni jó kis shortsokat csinálni. Majd Kevin, nekem segítesz, hogy ilyen shortsokat csinálni, ilyen SPS-ek. Várjatok, mindjárt Na, srácok, visszatértünk. Egy 7 vagy 8 évet mentünk, vagy ezen kívül. Na, srácok, itt vagyunk újra. Bocsánat. Hogy még egyszer beállítottam, nem figyeltem oda. Érted? Kevin, nem figyeltem oda. Na, úgyhogy itt vagyunk megint. De én amúgy nem tudom, miket beszéljek itt közben, hogy maradjak csendes. Nem tudom ezeket ilyen jó tartalmakat készíteni. Lesz olyan, hogy egy körbe milyen speciális módtal menjek, kipörgessük ilyen kereken, jó srácok? Aki megnézi ezt a videót, annak mondom. Take your seat. Hát, én nem annyira. Kevin azt tudjátok, hogy igen, ő sokat vévezik, mert ő ilyen live-okba is szokott, majd nekem is szól egyszer, aztán majd megyek vele én is, és akkor lehet videózok majd. Élőzni most 240 vagy 30? Nem tudom. 34-ig. Vagy 7, ha már nem is tudom. Úgyhogy srácok, akinek ilyen körülbelül kevesebb, mint 500 a rekordja, az írjon kommentbe, és segítünk neki elvinni. Nálam nagyon akadozol, úgyhogy remélhetőleg szerintem náluk is, úgyhogy feljebb vesztek téged egy picit. Most mélyebb egy picit a hangom, vagy mi? Nem, néha így berekedek egy picit. Például most. Nem? Na, várjatok. Na, tessék. Most már jobb lesz a hangom, de... Na, most már jobb.
srácok, jó, inkább ezt most nem mondom el videóba, nem szeretném. Inkább ezt. Akkor mondom inkább, ugye mi még nem vagyunk olyan nagyok, ilyen 15-14 évesek. Ezért persze, hogy ez a álmunk, és persze, hogy mondjam, persze, hogy szeretnénk ilyen 1000 szubot. Úgyhogy aki itt nézi a videóimat, és van YouTube csatornája, és már ilyen 6000, 8000, valahány ezer videó feliratkozója van, az ne szóljon le, hogy milyen könnyű, hogyha neki könnyű volt. Hát az a lényeg, hogy jól tartalmakat kell csinálni. Nem? Videót. Hát, hogyha kreator akarsz lenni, akkor naponta 6000 subnak kell lennie, 2000 megtekintésnek, és 4 Stumble Guys videónak legalább. Úgyhogy Kevin, azt tudtad, hogyha kreátorok leszünk, egy csomó kreátor friendünk lesz? Ha valaha megtörténik velünk. Igen, 2000 megtekintés, 6000 szub. Az nagyon nehéz lesz. Na mindjárt Wave 100, remélem. Elmegyünk odáig. A videóban olyan régen láthatták a Wave 100-at, sőt lehet, hogy nem is látták még az én videómban a Wave 100-at. Nekinál biztos. Ne bazd meg, Kevin. Megijedtem, hogy nekiugrok a tüskének. Nagyon behorsom. Szó szerint a szívrohamot hoztam magamra. Aj, figyelsz, mi szófai. Léci, kérlek szépen, add be Kevinket. Olyan fura már még inkább, körülbelül egy ilyen 1 hónapja mentünk el Wave 100-ig, vagy mennyi? Wave 100. Nem? Nagyon fura így megint. Együtt. Bíz, Mr. Bíz. Vagy az sem biztos, hogy el fogunk menni. Lehet kiesünk. Pont, jó, pont jókor rúgtam, ugye? Én meg majdnem leugrottam. Így vetődve, tesselve folyamatosan a földön. Ne Kevin. Így, biztos. De amúgy megcsinálták már, hogy tudod, hogy ott nem ki van ott kívül annál tudod, na, hogy mire gondolok. Nem oda ki van baszva szélére az a 0. Nem? Nem baj, én kirúgtam. Take your seat. Tudom, majdnem ledobtalak.
én kiállítottam a villámot, mert azért estem ki egy csomószor, amikor a Ricsivel vívesztünk, hogy mert villámmal törtem a labit, aztán miatt kivillámoztam magam. Jó, Wave 114. Ja, de videómban láthattátok már azt a Wave 140 Wave 142 hetet. Ja, azt hittem, te neked klácsolnod kell. Nem, akkor kitör. Ne kockáztassál már annyira. Félek, hogy elrontod. Meg én. Vagy én elrontom. Léci, segíts megdönteni a végrekordom. Remélem nem esek ki. Én arra csak azért is. Milyen 1, 2, 3. Ja, de jó, hogy tudod Zio ennyire törni a labit. Hello. Mi csinálsz? Take your seat. Oh, bazd. Bazd. 133. Mi az, nem bug volt? Nem te vagy a magyar clutch rekorder elvileg? Valószínűleg. Miért mennyi a clutch rekordod? Na, 395 a clutch rekordja a parinak. De jumpbagokkal együtt. Úgyhogy úgyhogy nem ő az. Nem egy csinál. Itt. Most srácok, mondjátok meg a Kevinnek, hogy már Junglish mostanában inkább Fortnite-ozik. Na, hát akkor meg eddig miért azt mondtad? Nem. Ott töröm. You messing showing slowly something could lasting. Most se tudom, mit éneklek. Na most nem én rontottam el. És máskor meg mindig azt mondod, hogy mindig én rontom el. És nem is mindig én rontottam el akkor. Na most megint meg kell csinálnunk. Pedig olyan nehéz volt. És eljön meg eljontjod. Na srácok, megpróbáljuk megint.
Itt most egy picit leállítom a felvételt, és Wave30-nál visszatérünk. Na srácok, kiesett a jó kis Kevin, úgyhogy nem jelentkezünk Wave30-nál. Úgy történt, hogy nekiugrott a tüskének, az kiesett. Te meddig játszhatsz, Kev? Beep, bop, boom, yapfetch. It's lucky, boom, zapfetch, beep, bop, boom, yolla. Gyere, puszia. De nem boxra. De meg akarták ölni. Boop, boop, boop. Na, social media will keep me. Amúgy mostanában a Répa nem is játszik, nem? Kevin. Tessék? Ki a Répa? Megyek játszani vele. Aha. Most srácok, holnap is lesz idi. Lehet, hogy holnap, mikor lesz idi, akkor nem biztos, hogy meg lesz csinálva a hang, hogyha halljátok a Kevint, hogyha nem fogjátok ebbe a videóba hallani. De, srácok, akkor mostantól újra jelentkezünk Wave 30. Srácok, szerencsére nem esett ki egyik ötünk se. Eljutottunk Wave 30-ig. Very cool. I pretty de nem. Na srácok, láthatjátok a videóban, hogy én töröm a labit. Az de jó vagyok. Kapó. Kitöröm. Mi kiröntötte el Wave 133-nál a középről klácsot? Úgyhogy semmi. Mert hogyha megnézed a videót, hallani fogod. Most se tudtad, miről beszélek. Úgyhogy mit magyarázkod? Hogy igen. KBDH. Még kéne oda egy 0, azt meg is vagyunk. 70. Nem. Én nem estem pofára.
Én most nem kockáztattam. És kockáztatik a nap. No, God, please, no, ne légy trükközzé már. Ilyenkor. 50 vévenként gyorsul. Elvileg. De basz meg most úgy ijesztett. Kevin! Nem. Az szép volt. Tudom, de akkor is nagyon szép volt. Az szép volt, Kevin. Inkább ne kockáztass. Várj, az unokatesomban a Ricsika hangüzenet. Várj, le kell venni a hangot. Vévezünk. Kevin, behívod a Ricsit a hívásba? Aha, de akkor te csinálsz be. Jó. Mert nekem most ki van kapcsolva a kamera. Ja, hívd be! Azt csinálom. Mert nem akarom az arcotokat felvállalni azért. Na, itt van. Ricsi, hallod, már elvittük Web 133-ra még, csak elrontotta a Kevin a középklácsot. És Ricsi, köszönj, hogyha hallanak a nézők. Hello. Lehet nem fogjátok hallani, de meg fogom csinálni ezt a 2 milliót, elmondom, oké? Na, lépjetek be. Na, most, hogyha leszok, akkor ne nevettetek, mert én még eszek. Ricsi, lép be. Nem akarsz az én fiókomról jönni? Nem jött. Meghívtalak. Ha Ricsi nem lép át, átlép a másik fiókra. Addig én megvárom. Szíre. Tudok szabálni. Addig, srácok, addig várjatok. Srácok, itt vagyunk. Vagyunk szépen. És kap vissza a Ricsi Kovószkinemet. Ja, igen, közben megjött Ricsi. De hát már mondtam. Ja, mondtam, igen. Menj a Ricsire most. Itt van. Az szép. Na Ricsi, most mi ne boxolgassunk, mint ilyenek. Lefagytam. Ha lefagyol, kieskézzek. A Discordból. Tessék? Itt nézel, Kev? Kevin, kit nézel? De akkor még minek jössz? Most meghívtalak. Meg.
Szálljátok, hogy ti esetleg jövök fel. De ne egyél! Mindenki ki fog esni. Meddig eszel? Akkor indíthatod, Kevin, úgy látszik a Ricsihez kilépett. Most már 1 percet jövök. Csak kell most mondani a kezem, most kifuszom a tárcámat, jól van. Srácok, lehet 1 órás lesz ez a videó, de biztos, mert ezt vágni fogjuk. Nem, fél órája megy a felvétel. Ezt lehet, akkor teszem ki, mikor lesz az új videó is. Úgyhogy ezt január 4-én fogjátok látni. Indított, Kevin? Itt vagyok. Oké. De most vigyük el 100-ig, döntsük meg a rekordot példás. Most kezd, figyelj. Ricsi nem jön. Úgy látszik. Ricsi az le is csatlakozott. Ne, abból én. Most a testvérem védjen. De please, most ne spészgessünk. Oké. Most már tudva. Vamos, força. Nyugi, nem fogok el. Mit csinálni? Mit? Lukaszhetek? Ne! Amit most itt csináltál? Itt tudtam volna, csak jambagot kaptam, és ezért leütöttem a pályáról. Kevin, Mi van, hogy nem jön? tessék? A mudricskóval mi van, hogy nem jön? Ki is nyomta. Mert például volt egyszer, azt mondtam neki, hogy minek jön, azt becsatlakozott, hogy minek jön, hogyha folyamatosan kifizessünk. Azt lecsatlakozott, nem tudom. Nem tudom. De akkor most nem megpróbálok megint a De megpróbálunk megdönteni a végrekordon. de azt mondja, hogy most De honnan tudod, hogy holnap a répa az live-ot is? onnan, hogy a barátom. Én tudom. De mi úgy csinálni? Megvittem arra, hogy szépen nézett a kicsit. Beugrottam. Oké. De várjál, először is. Átmetek a Gábor JT fiókodra. Nem tudsz. Még egy próbálkozás. Majd holnap. Oké. Akkor az tényleg? Ha ma legalább elmenjünk végszádig, legalább. És akkor. Léci, segíts meg, tudni a vég. Ennyit kérek és átadom. Amúgy jó az új Tryhard skin? Itt pirosba, a pirosba. Nem? Jó? A piros. Jó, tetszik? Nekem igen. Tetszik. De... Erre nem tudja. Gyere ide.
Gyere át. És ide. Beindítod a seggembe a játékot. Ne, space. Mit csinálsz, trükkös? Én szeretek trükölni. Kicsit. Átbagoltam a kicsit. Én is. Nem tudom. Átbagolja a kicsit. Annyira büszke. Én bocs. Én. Azt hittem kiesel. Ilyenkor tudod mennyire bedapjuk. Amikor így annyit látok, hogy látszolsz a izének az elején, akkor tudod mennyit most mi Labi elején látták egész majd. Kitörtem. Akkor nem. Akkor nem. Azaz átespészted magad. Na, most is segíteni akartam. Azt hittem átrepni. Nem tudtam. Inni a vécénten.
meg ilyen lukba. Amúgy lehet meg se vágom azt. Mondjuk a többit se szoktam annyira jól megvágni. Talán egyet vágtam. Az is, ahol a Fortnite-ba take-drive-ezik. De véletlen a tauntot nyomtam, de nem az ölelést. Sorry, bro. Jumbugot kaptam. Én rontottam át a telefon. Jó van, Jumbugot kaptam. Jaj, majd szólok az anyának, hogy húzzak ki a... Én majd szólok az anyának, holnap. Nagyon fog. Jó, a botot akartam. Srácok, ennyi is lett volna ez a videó, ha tetszett, nyomjatok egy lájkot. Nem biztos, hogy végig, és iratkozzatok fel, please, sziasztok!